Szokatlan kívánság. A gyanú szerint 4 autó kerekét szúrta ki egy férfi Ferencvárosban, ez még nem annyira szokatlan. Majd bement a rendőrségre, még ez sem annyira, hogy feladja magát, ez már egy picit szokatlanabb, és azt mondta, hogy azért tette mindezt, mert ő börtönbe akar kerülni. Engem ez egy picit meglepett, de hát nyilván ott jobb idő van, mint sok budapesti lakásban. Ja, gyerekek, én már olyan boldog vagyok, hogy én vagyok a világ legboldogabb embere. Nem tudta vezetni, ezért félbevágta a Suzuki-ját egy férfi pápán. Hadd kezdjem egy brutális szóviccel, és előre is elnézést. Jobb ez, hogy pápán vágnak ketté egy Suzuki-t, mint hogy egy pápát vágnak ketté Suzukában. Én szóltam, és elnézést. No, de akkor nézzük magát a jelenetet. Itt látható a kettévágott Suzuki, a tulajdonosok baktatnak éppen az Ócska telep felé. Itt a két félbevágott fél. Azért vágta ketté az illető a Suzuki-ját, mert előzetesen elvették a jogosítványát, ittas vezetés, és úgy gondolta, hogy ha már nem vezetheti a Suzukit, akkor vágjuk ketté. Az a pech, hogy egy kettévágott Suzukira, és pont azok a szabályok vonatkoznak, mint egy egyben tartott Suzukira, tehát őt még megbüntették azért is, mert például a prizmák nem voltak megfelelő módon felhelyezve a kettévágott Suzukira. Úgyhogy figyeljünk erre, hogyha kettévágnánk a Suzukit, vagy a Skodát. Hol van? Nincs itt senki. Hát itt állok a Keleti utca 2 alatt. Igen, ez a cím, de nincs itt senki. Pedig én itt vagyok, ahol a GPS jelezte a házat. És milyen házakat lát? Hát mindenféle ház van itt, sok itt az autó. Forgalmas utcától jöjjön lefele a Kereti utca irányába. Az az igazság, hogy letettem már az autót. Nem tudnál jönni idáig? Jó, egy perc és ott vagyok. Na, itt vagyok a Forgalmas utcánál, de nem látom magát. A vasutat keresztezte? Igen, nem messze álltam meg az állomástól. Szerencsétlen. Na, várjon, mindjárt ott vagyok. Na most hol faszomban van már? Nem azt mondta, hogy a vasútállomáson van? De, jöjjön a nagy úton a vasútállomástól, én meg majd elindulok a maga irányába. Ne. Maradjon egy helybe, jövök. Mondja már el, hogy milyen üzleteket lát. Van pékség vagy óraékszer? Nem, csak valami kínai áruházat. Azt hiszem, látom magát. Jó napot! Köszönöm szépen az útbaigazítást. Útbaigazítás? Még a postáról se volt képes elindulni, maga idióta. Azt mondta, hogy ott van a Keleti utca 2-ben, a ház előtt. Hát kicsit messze voltam valóban, de tudja, annyi címem van, hogy nehéz mindegyikhez oda menni. Jó, leszarom, tök mindegy. És már itt vagyok. Figyeljen uram, kérem, lenne még egy csomagom a Keleti utca 4-be, és gondoltam, hogyha már itt van, megspórolna nekem egy tök nagy utat, nem vinné el, kérem. Maga teljesen debil idióta barom. Örüljön, hogy nem jelentem fel a főnökénél, és nem rúgatom ki azonnal. Jó, csak gondoltam, megkérdezem. Viszlát! Jó napot, futár! Megérkeztem a Keleti utca 4-be. Ha tetszett a videó, dobj egy lájkot, vagy iratkozz fel! Ha nagyon tetszett, legyél YouTube csatornatag, vagy támogasd a munkánkat a Donablin. Annyira berugott a vőlegény az esküvőn, hogy az anyósának kellett etetnie, megpróbálom elindítani ezt a nagyon szomorú videót. Már látják is, tényleg nagyon berugott ez a férfiú, és hát az anyósa sem annyira vidám, hogyha látjuk a képen. Nem vidám az anyós, szóval azért mindannyiunknak azt kívánom, hogy ennél jobban induljon a házasságunk, mint ahogy ennek a férfiúnak indul. Oh, buddy, you are clinging for dear life, huh? Wine. It's just a little soap, I promise. You're gonna smell so good. Soft whimpering. We can do this quick. Hold on, you're slipping. There we go. Brave guy, you got this. Is adásban volt. Tehát ez most mind hallatszott, nem ketten beszélgettünk, illetve hát ketten beszélgettünk, de elég sokan hallották, és hallják most is. Hát nem a ATV-be? Persze, hát felhívta az ATV-t, fölvette a munkatársam, és beadta adásba. Ez a fórumba megy mostan? Igen. Hát én nem hallom, hogy ez megy. Nem is baj, mert jobb az adás úgy, hogyha ön csak a telefont hallgatja, de valójában adásban van. Ez most már a második ilyen mulatságos eset. Valaki két héttel... Én másról beszél itt ez az ember a tévében, én nézem.
Ez a technika, egy picit csúszik az adás, tudja István? Hát én, ami önnel beszélek, nem a tévében ebben az emberrel beszélek. Biztos, hogy az ATV-re van kapcsolva? Nem kapcsoltak engem a tévére. Úgy értem, hogy az ön tévé, mert ezek szerint néz valamilyen tévét. Azt mondja, hogy ott egy Én másik van egy nagy tévém, egy méteres tévém van, a legnagyobb tévé. És most nem engem lát abban a tévében? Illetve... Nem, hát nem tudom, hogy hívják ezt az embert. De az ATV-t nézi? Hát ez amúgy van a fórum. Igen. Én azt nézem, Ott van egy szemüveges figura. Egy csíkos, Igen, az, nem ővele beszélek. csíkos ingben van a figura, kék zakóban, most integet. Ugye? Nem, én az ATV-t nézem, uram. Igen, most integet az az ember, aki az De hogy ATV-t... integeti. A tömbház tetején vágtak le egy disznót Nagybányán. Hát engem az érdekelne, hogy mivel vették rá a sertést, hogy beszálljon a liftbe, de ez nem derül ki a cikkből. Az viszont igen, hogy Kőbányán is volt egy hasonló eset nemrég, akkor azt ki is plakátolták, hogy ne lepődjenek meg a lakótársak. Sőt, azt is írják, hogy tapasztaltabb lakó segítségét béltisztításhoz szívesen vennénk, a jutalom pedig a reggeli hagymás vér. Hát nem tudom, én utálom a hagymás vért. Aspetti, oh! Aspetti! Aspetti! Da! Da! Ma vaffanculo! Úgy berúgott a nagykürtösi orvos, hogy a rendelőjéből vitték el a rendőrök. Az egyik páciens értesítette a hatóságokat, mert furcsán viselkedett a sürgősségi orvosa. A rendelőben ráadásul átható alkoholszag terjengett, 1,31 ezreléknyi, hogy megint adatokra támaszkodjunk, de lehet, hogy csak arról van szó, hogy a doktor úr a járványra tekintettel belül is fertőtlenítést végzett, és ezt értette félre a páciens. Segélyból miben segíthetek? Jó napot kívánok! Tetszik tudni, holnap megyek betonozni, és nincs elég ember. Be kell fejezni. Ezzel a problémával nem tudunk segíteni. Itt mentő, rendőr és katasztrófavédelem segítsége kérhető. Szerintem ez egy katasztrófa. Megoldható, hogy kiküldjék őket? Tájékoztatom, hogy szabálysértést követel, ha indokolatlanul hívja a segélyhívót. Verte munkadóját, elvette az autóját, ütközött a kenyérszállítóval, azt is elvette, azzal is ütközött, ellopott egy másik teherautót, végre eljutott az anyukájához, de ott elfogták, nagyon szellemes a cím, az egy kérdésem ma, hogy ezek után miért kell megírni a cikket. Akkor ezt beleöntjük a Turmix gépbe. Nem vettem le. Pillanat. Állj már meg. Ajaj. Na mindjárt. Össze fog ám ez jönni mindjárt, csak az igazság, hogy egy rongyot elfelejtettem ide készíteni. Végén mégis sikerült a tejet belevarázsolni a kis tégelybe. Így, ojjajjaj. Kicsit sok lett azért bele lehet, hoppá, így. A kis fehérje. Így van. A késnek a tompa élével behúzzuk. Így. A tojásnak van egy olyan tulajdonsága, hogy azonnal nem folyik szét. Tehát ha véletlen valaki így jár, egy jól határozott mozdulattal még betehető a tégelybe. Kész. Nem kell ide kineszet. Ha odabasz, a kineszet. Jöjjön most pár bölcsesség a Facebook népétől. Akármennyit is üt az élet, akkor is ott leszek erős, ahol soha nem leszek.
Tudja. Ki tudhassa? Senki se tudja. Miért tudná? Ki tudná? Elér a bülettyű. Nem az iskola tancsíta az ebret, hanem az élet. Ha próbára is tesz az élet, soha ne feled, hogy próbára tett az élet. Mi? Kovács István. Kovács István, Kovács István. Kovács István. István. Ez van. Aki még bántatott engem, az megtudja, ki vagyok az. 1 hétig ne írjatok, mert kórház vagyok. Békéscsavai kórház? Én ebből egy kukot sem értek. Szerintem mindenkinek szuvenírjoga, hogy van fent a Facebookon. Mi van, zekicsa? Te kicsa hum? Szeretnék-e... Hallás Istennek, mert nem a jogosítvány tesz, hanem a dudás. Aki ellenem van, az maga ellenássa a fát. Javaslom, minden bücsű egy kis halál legádas állatos, és megfigyelésuk. Fime. És végül jöjjön egy idézet Jánosnétól, amit még nekem sem sikerült megfejteni, de ha neked igen, akkor írd meg. A haverok mindig azt kérdik, hogy vagyok képes napi 15-6 órát dolgozni. De ez egyáltalán nem nehéz. Fegyelem kell hozzá, nem szabad aludni, akarat kell, kitartás. De nem is értem, mit rinyálnak az ember. Nekem ez nem okoz gondot, mert komolyan veszem a munkát. Ha homokfúvóra vagy festőre van szükséged, akkor keresd fel, hasonló tanácsokért pedig kövess be minket. Béke pofára! Azért gyűltünk ma össze, hogy eltemessük közösen 2025-öt. Nyugodjon békében! Nyugodjon kekébe! Mindig itt matrac velünk! Nyomjon békében! Az angyalok őzik álmát! Nyugodj béképe! Nyugodjon péképen! Nyugágy dékéden! Őszinte téveztem. Őszinte leszek. Őszinte részvéletlen. Összetett reszvelt. Őszintén részveteúk, ugorjon bekeben. Őszinte részvétem a Szökés családnak, hogy bőrképen Béla. Rész érem a családnak. Részvéltem a Kioaladnoák. Boldog névnapot Sándoroknak, Isten nyugasztalja, akik ezen a néven meghaltak. A nyalóka vigyázzanak rád. Alnyon meg ász úr, Joszten vigázon rá, és nyugodjon békében. Köszönöm szépen, viszont kívánom. Én pedig köszönöm, hogy 2025-ben is velem voltál, találkozunk jövőre. A levegőben ütközött össze 2 helikopter, írja 24.hu. Egyébként hol máshol ütközhetett volna még össze 2 helikopter? Nem állítom, csak kérdezem. Szobhat keresek olcsón, ha olcsóbb, annál jobb. Nézzük, mi újság az ingatlan piacon. Kiadó egy szoba, kizárólag hölgy úr számára. Keresek érden 2 szódás albérletet, de legyen drága. Áron alól eladó 2 szintes ház. Eladó hazát vásárolnék. Üdvözlök mindenkit, üdvözlök, albérletet keresek, albérlet hol található? Keresek olcsó, kell és kell, jó albérlet olcsó, keresek viszlát. Albérlet Kidó, 160 ezt, push kaució, pusa ercsi.
Szia, Albit keresünk, 2 felnőtt és 11 gyerek. Rossz öregház, hamar, nem jó, parasz. Öregház, cunya, nem szép, nem. 2,5 millió forint soha venni puha ház. Sár, tégla, tudom, botány és egér. Hagyjatok el légkondit! Egy havi kaukció. Kaukció. Kóció. Aukció. Kapukció. Kukció. Kaszjon. Lokás kiadó, bútorozatlan, erélyes, csádnak is kiadó. Csád? Valakinek lenne kiadó színes szarka galamb? Jó napot kívánok! Érdeklődnék a kiadó albérlet után, hogy menjél oda ki! Mert érdekelne komolyan, köszönöm szépen. Igantlan. Ingatlan. Rogatal. Meg egy feladvány a végére, és ha nem csak a magyar ingatlanpiac, de a leghülyébb magyar látványosságok is érdekelnek, akkor vár téged a Patkány Tour Stand-up Est, az ország leghülyébb útikalauza. Ismerd meg Pinátfalvát, a Lófingató-hegyet, vagy a Zalai Trianon és Gördeszka múzeumot. Jegyek a bióban vagy a leírásban. Nem akarta kifizetni az új műgyantapadlóját, ezért én fogtam és fölszedtem. Egyszerűen csak visszaszippantottam az anyagot a vödörbe, na itt már nagyon ideges volt. Visszakevertem az anyagot, szétválasztottam az A és B komponást, összekoszoltam a padlót, még a betont is visszacsiszoltam neki. És ennyi. A magyar nyelven az a szép, hogyha szeretnél valamit mondani, akkor ki tudod magad fejezni így is. Tudnánk minden nap szerelmeskedni, kérlek. Ami ugye azt is jelenti, hogy... Miért nem baszol meg minden nap? Kérem a kukit. Kövesbata! Itt vagyunk a Grossglocknerem, és nem tudom miért, de féláron adták a jégkrémet, úgyhogy mondom, mindenképp eszek egyet. Egy fekete kábelt kell keressen, ha megtalálta, kérem ne húzza ki a dugajból, mennyiben esetleg mégis kihúzta, akkor már ne dugja vissza.
Most mondom, hogy berúgtam, hanem hogy becsicsentettem egy csöppet. De nem tudom, olyan rossz volt meg minden, úgyhogy így forgott velem minden, a barátomat elkezdtem tapizni, ami nálam, megmondom őszintén, hogy nem szokás, sose tapiztam senkit, de őket letapiztam. Úgyhogy nem voltam részeg, de be voltam csicsentve egy csöppet. De furcsa volt. Ez még jó. Hozzáteszem, hogy ez nem kilós makaróni, csak 400 grammos. Úgyhogy majdnem 1,5 kiló. Vagy van 800, meg 4, 1300 valamennyi. Ez nagyon finom. Ó! Be fogok feküdni egy hétre, kapni fogok kezeléseket, meg minden, mert esküszöm nektek, a rottyol vagyok. Vagy valamit csinálok magammal, és megyek a földbe, vagy éppenséggel csinálok egy jó kis kezelést magamnak, mert esküszöm nektek, hogy már mindenből elegem van. Mindenből. Fürdőkádat pucolok, felmosok, feltakarítok, kimosok, kiteregetek. Még van egy számlám, amit máma be kell menjek károdba, ki kell fizessem. Akkor még kell találkoznom barátokkal is, hogy kicsit beszélgessünk meg minden. Utána még be kell menjek a boltba vásárolni. Gyere haza, pakolj ki, tusolj le. Elég sajtalanítól teszek egy pici sót, bár nem hiszem, hogy kéne rá só.